Sziasztok! Nagyon nagy szeretettel köszöntök mindenkit. 2014. március 16-a van, és ezt a videót azért készítem, hogy bebizonyítsam az embereknek, hogy én is tudok gyorsan beszélni. Ehhez igazából nem lesz másra szükségem, mint egy szövegre, amit megpróbálok gyorsan felolvasni. Végülis nem tudom, hogy milyen szöveg legyen, ezért van nálam egy naptár, azt fellapozom, legyen mondjuk itt, rábökök mondjuk ide, hogy 22, és beírom azt, hogy május 22, a Google-ba, május 22, Júlia, Vesző Rita, és amit és a 8. találatot föl fogom olvasni gyorsan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Elég könnyű szövegnek néz ki elsőre. Tudni kell róla, hogy ezt még nem láttam, tehát így érzem korrektnek, és megpróbálom, hát körülbelül nem tudom hány karakter lehet, körülbelül a 372, ezt megpróbálom másfél percen belül felolvasni. Mindjárt hozok egy órát. Ja, de végül is nem hozok, mert az csak idegesíteni, ha látnám. Tehát tapsra fogok indulni. 1966. május 22 születésnap elemzése. Ha önáll 1966. május 22-én született, életkora pontosan 47 év és 298 nap, születése óta eltett 17.465 nap, de ezzel nincs egyedül, mivel Magyarország mai területén 379 baba látott világot, ugyanazon a napon világszerte pedig 346 000 csecsemő született aznap. Születésnapja vasárnapi napra esett, horoszkópja jelenikre. Idén még nem volt szülinapja, következő születésnap 67 nap múlva lesz utolsó szülinap, 298 nap telt el a nagy boom, dátum 1965 0829 feltételezve, hogy időben született, de a részleteket a született kérdezze át, mesének valami érdekeset. Miért ne ünnepelné meg életem minden 100. napját, szép kerek szám, következő 30 nap múlva vasárnap 2014 04 27, ekkor lesz 17.500 napos, minden ezredik jobban hangzik, legyen következő 536 nap múlva lesz, akkor éve 1800. napján 65 éves nyugdíjkorra tár dátum a 2031 05 22 hátra lévő napok száma 6270, megközelítőleg 17,2 év. Tudta, hogy a születés óta nem vágott volna hajat, az most kb. 6,11 méter hosszú lenne. Tudta, hogy a születés óta nem vágatta volna haját. Ja, ezt már olvastam. Születése óta szívdobbanások száma 1760,5 millió. Virágművetre óta Tiszán-Szegednél 1952,5 milliárd köbméter víz folyt át, Budapestnél, Dunán pedig 3546,1 milliárd köbméter. Kik ünneplik névnapjukat május 22-e napon? Elsősorban Júlia, Rita és még további nevek. Anna Rita, Bognár, Boglárka, Boász, Emilia, Fianetta, Julianna, Julianka, Julieta, Juliana, Julianus, Julius, Renata, Rita, Romina, Romano, Guccia, Ugro, Julianus, Juliet. Mi történt még azonos májusi napon? Adatbázisunkban két eseményt találunk. 1960. május 22. napon Monacói nagydíj, Monte Carlo, győztes, Jackie Stewart, BRM, kategórikus sportesemények, Bebek Gilberto, amerikai születésű, brazil énekesnő, kattints ide, a kíváncsi mi történt. Május 22. napon, nem csak 1966. évben, bioritmus 1966. május 22. születésének számára, fizikai értelem és intellektuális bioritmus kalkulátor azok számára, akik 1960. május 22. mi a bioritmus. Olvasok kérdések és hivatkozások oldalon. Na szóval ezért beszélek ilyen lassan.